Sziasztok, én Martin vagyok, és ebben a videóban ki fogok bontani egy csomagot. Ez nem tudom mi ennek a neve. Egy ilyet. Ezt. Hát ezt írtuk a de! Itt nem tudom, mert nem néztem még meg. Kíváncsi vagyok. Na nagyon, de tényleg, megint topasztél meszik. Ennyi gyerekek, ennyi volt a videó. A 3 királyt, ezt így, itt a 3, ez egyik ez, a másik ez, ez így, és a másik ez. Hát én nem láttam, de most kiszedem a csomagokat, és megnézzük, hány csomag van, az pici. 5 darab csomagattam. Azt hiszem, 5 darabot, ez konkrétan. Tényleg, konkrét kibontás, 5 csomag, azt hiszem. 5 kis csomag. 1, 2, 3, 4, 5. 5! Na, 5! Nézzük azt az 5-öt. Melyik? Várjál, van egy védő. Kezdjük a védő. Na, ez egy magyar. Blózi. Ez blózi. Szerintem ez magyar amúgy. Nem tudom. Támadó Antoine Griezmann. És középpá. Iván Perisic, a horvátok. Én a horvátok nagyon örülök. De Perisic az jó. Mert ő horvát. Ez a milliárd csomag. Végig kezdjük. Kezdjük ezzel a csomaggal. Ollóval csinálom meg. Az olló, azt aztán belevágtam. Az jó lenne. Jó, nem. Nagyon jó. Tényleg nem vágtam bele. Ez egy Kevin De Bruyne. Ha mondtam. Az lesz, hogy nem tudom, Jordi Alba. Nagyon jó. Tudtam. Samuel Umtiti. Ez jó. Orviels. És ez Tamoska. Ide. És Götze, Mário Götze. A Götze király. Nagyon jó. Hol a többi? Ja, itt van egy. De miért van 4? Ja, mert az 5. Jó, hogy kevésnek látszod. Szerintem most rövid lesz ez a nagy ugi. Csak nyissuk valami top-master kártyút. Top-master kártyát. Jó, ez érdekes. 2 ilyen lap volt benne a csomagban. Jó. Ez megvan. Ez egy Kalion. Diego Costa. Semedo. Ez ki? Bernádis. Ezt nem ismerem a Bernádist. 2. De Jong. És Kártez. Következő. Várjál, nem akarom kukába bedolgozni. Jó lenne. Nagyon, tényleg, örülnék. Ez egy Koptver. Ez egy Wilberg. Ez egy Otamendi. Ez egy Hart. Összeragadt. Na jó. Isco. Meg egy Bappé.
Nagyon jó. Jó, hát... Igen, nekem, igen, jó. Jó, egy csomagba. Persze. Megnyiljátok, kinyitom. Mindegy. Lehet. Rakitic, Suárez. Tudjátok, hogy ez Rakitic. Suárez. Juventus. Ez egy... Diego Costa Coque. Lap. Ez hogy van? Van. Sterling. És Rabiot. Rabiot. X. Stop. Vagy bocsánat. De ez nagyon nem jó. De az egész majdnem megvan. Nem is kéne is sokszor. Ennyi. Semmi. Tudtam. Semmi jó. Majdnem mind megvan. Ederson megvan. Mertens szerint is megvan. Ez a Merite gyerek nincs. Icardi megvan. Ez a Sakiár megvan. De így van. És ez a Vanster megvan. Ennyi volt. Szóval megszámolom, mennyi volt meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 darabkártya meg volt. Nem baj. Maximum is 20 kéne legyen, de helyette vagy csak ezért jött 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hát ennyi volt. Ez a videó. Tehát, nyomjátok egy lájkot, nem felejtsétek el feliratkozni. Sziasztok!